Köszöntelek benneteket sorozatunk folytatásában. Az előző részben az adventista egyházról és a hit gyülekezetéről beszéltünk, és azokról a dolgokról, amelyek jelen vannak, és azok a fontos dolgok, amelyek jellemzik ezeket a gyülekezeteket. Az adventista egyházzal kapcsolatban megemlítettük Ellen White prófétanő személyét, a szombatot, a tizedet és a vegetáriánus táplálkozást. Mindezek a dolgok alapkövek gyülekezetnek, a hetednapi adventista gyülekezetnek az életében, a szolgálatában, és különösen Ellen White személye az, amely előnyjogot élvez, amely minden tiszteletre méltó. Tehát Ellen White az adventista gyülekezetben egy tévedhetetlen prófétának a címét kapta, és ha jobban átgondoljuk ezt a tévedhetetlenséget, és eszünkbe itt talán a római pápának a jellemzése, hogy ő, amit ex cathedra, amit szószékről mond, az megkérdőjelezhetetlen igazság. Ugyanakkor elmondhatjuk ezt Ellen White személyével kapcsolatban is, azzal a különbséggel, hogy Ellen White-nak nem csak az összes könyvei, nem csak az összes írásai ihletettek, hanem minden levelezése, minden magánlevelezése és minden írás, amit leírt az ő életében, ihleteteknek számít és megkérdőjelezhetetlen. És tulajdonképpen, aki megpróbálja ezeket megkérdőjelezni, az ő tanításuk szerint tulajdonképpen Isten ellen fordul. Tehát egy hatalmas tekintély az adventista egyházon belül, és ugyanakkor a többi dolog is, amely köré csoportosul, az Ószövetségi szombatnak a megünneplése, a vegetáriánus táplálkozás és a tizednek a fizetése, mind-mind együttvéve egy hatalmas próbakő, egy rögeszme, amely jellemzi ezt a gyülekezetet. És tulajdonképpen mire jók ezek a dolgok? Tehát ez, hogy ilyen hatalmas tekintélyt élveznek ezek a dolgok, és Ellen White személye, tulajdonképpen egyfajta félelemkeltés is az emberek irányában, hogy ne próbáljanak ellenmenni ezeknek a dolgoknak, ne próbálják megkérdőjelezni ezeknek a dolgoknak a hitelességét, hanem fogadják el, mert mindezek a dolgok Istentől valók, és tulajdonképpen az üdvösségnek a kérdései. Tehát az üdvösségük forog kockán azoknak, akik ezeket a dolgokat megkérdőjelezik, legyen az akár Ellen White prófétasága, a szombat ószövetségi megtartása, a vegetáriánus táplálkozás, a tizedfizetés, és ezek a dolgok tulajdonképpen mind az üdvösség részei, és aki megpróbálja ezeket megkérdőjelezni, az tulajdonképpen a saját üdvössége ellen megy, és Isten ellenségévé válik. És ha jobban megfigyeljük ezt a hozzáállást, először is az arra jó, hogy megkösse az ott lévő embereket, odaláncolja ehhez a gyülekezethez, és félelmet is keltsen bennük. Tehát egyfajta félelemkeltéssel elvinni őket erre a tagságra, a gyülekezet tagságára, és megtartani ottan. És ez nem tisztességes dolog, Isten beszédét megvizsgálva, mert Isten fia nem félelemre tanította az embereket, hanem arra, hogy ne aggodalmaskodjanak, hogy minden dolog az atyának a kezében van, és ő ismeri még a hajunknak minden szálát is. És ő az, aki gondot visel rólunk. Tehát ezeknek a dolgoknak, ezeknek a próbaköveknek, rögeszméknek az egyik alapvető funkciója tulajdonképpen, hogy odaláncolja az embereket, a másik pedig az, hogy félelmet keltsen. És mindez egy rendszeren belül dolgozik, és ezen a rendszeren belül el kell fogadni ezt a hozzáállást, ezeket a dolgokat, ezeket az eszméket, és ha ezeket elfogadja az ott lévő hívő, akkor képes akár karriert is befutni ebben a rendszerben. És ha jobban megnézzük ezeket az elvárásokat, tulajdonképpen erősebb materialista dolgok. Materialista dolog az, hogy a vegetáriánus táplálkozással óv meg teljesen a testedet, és tulajdonképpen a testedet önmagad által üdvözíted. Egy ószövetségi szombattal tulajdonképpen az Ószövetségnek való engedelmességgel, anyagi szinten próbálod, testi szinten próbálod magad üdvözíteni. A tizedadással is szintén anyagi szinten próbálod megtartani az üdvösségedet, és tulajdonképpen
élt asszonynak, tulajdonképpen a meghalt, de létező embernek engedelmeskedve tudsz üdvösségre jutni. Tehát mindezen dolgok összessége oda vezeti az ott lévő hívőt, hogy engedelmeskedjen, hogyha jó hívő akar lenni, hogyha üdvözölni akar. Ne sokat kérdezzen, hanem tartsa be azokat a dolgokat, amelyet Ellen G. White, a profétanő mondott, és engedelmeskedjen az egyház egyéb elvárásainak. És akkor valószínűleg üdvösségre fog jutni. És ha összehasonlítsuk a híd gyülekezetében lévő dolgokkal, ott is találunk ilyen alapvető rögeszmét, próbakövet, egy olyan dolog, amely alkalmas a félelemkeltésre, és arra, hogy odaláncolja az embert. Ez a néhány dolog, szintén egy 3-4 dolog alapvetően, amely hasonlóan jelen van az adventista egyházban, de itt, ha megfigyeljük, nem anyagi dolgokra van helyezve, nem materiális dolgokon közelíti meg az engedelmességet, hanem spirituális dolgokat, eszméket fog beállítani és állít be, amely alapján lehet üdvözölni, és amelyeket ezen a helyen ugyanúgy szintén nem lehet megkérdőjelezni, mert aki megkérdőjelezi ezeknek a szellemi dolgoknak a létezését, működését és szentségét, az tulajdonképpen ezen a helyen is az üdvösségével játszik, Isten ellenségével válik. Tehát itt lelki dolgokról, úgynevezett szellemi dolgokról van szó, idézőjelbe téve, és ezek az eszmék, ezek a jelenségek, a szent szellem általi betöltekezés, a nyelveken szólás, a meggazdagodás, a prioritás elve, és ugyanúgy jelen van a tized fizetése is. És így összességében ez is egy nagy próbakő, egy hatalmas szikla, egy hatalmas rögeszme, amelyhez hozzá lehet láncolni az embereket. Tehát itt ugyanazval találkozzunk, ugyanaz a dologgal, mint az adventista egyházban, hogy próbálják odaláncolni az embereket általuk megszabott vélt igazságokhoz, személyekhez, csak itt szellemi dolog szintjén próbál megtörténni az egész. Tehát, hogyha megvizsgáljuk a nyelveken szólást, amit már említettünk az előző részben, és ez is szintén nem igei, Isten beszéd alapján van jelen, hanem tömegesen, magyarázó nélkül, engedetlenségben elkövetve. A másik dolog, amely jelen van, és szintén szellemi dolog, és össze van kötve az előzővel, a Szent Szellem általi betöltekezés. És ha ezt is jobban megfigyeljük, jobban megnézzük, hogy ennek a szellemnek mik a tulajdonságai, nem tudjuk, hogy be tudjuk-e azonosítani Isten szellemének, szellemiségének, a természetének a tulajdonságaival. Tehát ennek a szellemnek a tulajdonsága, amelyet a gyülekezetben szentnek neveznek, van néhány jellemző tulajdonsága, jellemző megnyilvánulása, amely jellemző ő rá, és el kell fogadnunk. Az egyik jellemző, az a szellem általában zenére jön. Tehát dicséreteket kell énekelnünk, és akkor fog megjelenni, hogyha áhítattal tegyük ezt. És ez a Szent Szellem, ahogy ők nevezik, de mi csak csak szellemnek nevezném, amikor megjelenik, különböző megnyilvánulásokat hoz létre az emberekben, és ezeknek igen széles a skálája. Lehet, hogy valaki csak bele fog rezdülni, de ez egészen kiterjed odáig, hogy talán futkározni fog, őrjöngeni fog, össze fog rogyni, a padlón fog fetrengeni. Tehát ennek a szellemnek a második megnyilvánulása a gyülekezetben az mellett, hogy zenére jön, és tulajdonképpen, hogyha nem jó a dicséret, el is lehet riasztani. A harmadik megnyilvánulása pedig, mint említettük, a testi megnyilvánulások egész széles skálája, a megrezzenéstől egészen a futkosásig és mindenféle örjöngésig belefér. És ez a megnyilvánulás ugye jelen van a gyülekezetekben, és nehezen tudjuk egyeztetni a Szent Szóval, nehezen tudjuk összehasonlítani Isten természetével. A másik dolog, hogy ez sűrűn megtörténik a gyülekezetekben, ez a szellemnek a látogatása, és másik érdekes dolog, ha megfigyelünk, hogyha ez a szellem szent,
akkor utána a hatásai is miért nem szentek. Tehát ezt én nem kívülállóként mondom el, hanem én is benne voltam ezekben a dolgokban. Gyakoroltam ezeket a dolgokat, részt vettem a Szent Szellem betöltekezésben, nyelveken szóltam, tehát nem kívülálló, rossz akaró, bírálóként mondom el ezeket, hanem ott voltam, megéltem ezeket a dolgokat, és én is részt vettem a Szent Szellem betöltekezésben, és amit megfigyeltem magamon, hogy én nem tudtam átadni magamat ilyen megnyilvánulásokban, tehát ennyire drasztikusan nem hatott rám ez a szellem. Esetleg megrezzentem, én is meghajoltam, nyelveken beszéltem, de engemet ilyen drasztikus módon úgynevezett nem tudott letarolni ez a szellem. De ami érdekes volt a számomra, és később szomorú is, hogy ilyen betöltekezések után sorozatosan, amit el lehet válni egy szent dologtól, egy szent szellemtől, nem vettem észre magamon azokat a változásokat, amelyek szent irányba fordították volna a beszédemet, a cselekedeteimet, hanem inkább sajnos akár már a betöltekezés után is hazafelé menet a gyülekezetből már nem beszéltem szentül, már hajlamos voltam arra, hogy szentségtelenül beszéljek, hogy ízléstelen vitákba bocsátkozzak bele. Tehát a hatásában semmi esetre sem volt szent, és a megnyilvánulásában is, hogyha megnézzük, semmi esetre sem láttunk semmi szentséget. És a másik dolog, amellyel megkötik ezeken a helyeken az embereket, és akár a hídgyülekezetében, ahogy beszélünk, ugyanúgy ezeknek a dolgoknak az ellentmondása, ellenemenés, ugye üdvösség kérdése, és aki ez ellen megy, annak félnie kell, hogy elveszti az üdvösséget. Tehát alkalmasak a félelemkeltésre ezek a szellemi megnyilvánulások, de nem alkalmasak, akár saját példámon, mint említettem, akár más életét szemlélve, nem alkalmasak arra, hogy szent életre vezessenek el. És ilyen formán ugye a félelem megnyilvánulására, a félelem ösztönzésére vezetik el az embereket, épp úgy, mint az a tanítás, hogy mindenhol démonok vannak jelen. Félnünk kell a démonoktól, a démonok jelenlétéről, a démonok szolgálatától, attól, hogy a démonok bennünk vannak, és tulajdonképpen aki még nem is tudott erről a démonvilágról, úgy élte el az életét teljes nyugalmában, megismerve ezt a vélt démonvilágot, félelem ül el benne, és tulajdonképpen félelmetesek azok a dolgok, hogy a gyülekezetben egyik alkalommal a Szent Szellem betöltekezés van, a második alkalommal pedig démonűzés van, úgymond démonokat kell eltávolítani bennünk, és a sorozatban egymást ismételve történnek meg, és ez is felveti azt a kérdést, hogy hogyan lehetséges az, hogy ha Szent Szellem bennem volt, szent életre indított, szent dolgok kellnek, hogy megtörténjenek az életemben, de mégis ennek ellenére démonok fognak megszállni, és legközelebb ki kell űznöm belőle őket, valakinek ki kell űzni, és aztán ismét a Szent Szellem tölt be, és ismét a démonok mennek ki belőlünk, tehát egy ilyen vége láthatatlan körfolyamat, amely végigkíséri a gyülekezetben élő hívőnek az életét, sosem jutva el isteni természetre, amelyet az Atya elvár tőlünk. És nagyon szomorú dolgok ezek szomorú dolog a hatás, a végső hatás, hogy a félelemkeltés, a gyülekezethez való odaláncolás a végső célja, és itt ellentétben az adventista egyházal nem materiális módon, hanem szellemi módon, szellemi hatalmasságokat állítva, szellemi próbaköveket állítva, amely megkérdőjelezhetetlenek az egyszerű hívő számára. Tehát a Szent Szellem betöltekezés, vagy inkább szellem betöltekezés isteni természete erősen megkérdőjelezhető. Az, hogy történnek ezek a dolgok, bizonyára nyilvánvalóak, meg megtörténnek ezek a dolgok. Bizonyára vannak olyan személyek is, akik rájátszanak, megjátszák ezeket a dolgokat, de sajnos ennek a szellemnek a működése nyilvánvaló a gyülekezetben, de szellemnek a természete alapján nem nyilvánvaló, sőt ellenkezik azzal, hogy Isten természete van jelen.
És ugye sokszor elhangzik a híd gyülekezetében, hogy ezen dicséretek közrejátszásával menetelünk be Isten jelenlétébe, és megfigyelve ezeket a jelenségeket, a betöltekezésnek a kísérő jelenségeit, nem látszik az, hogy Isten jelenlétében vagyunk, hanem egy más közegben vagyunk jelen, látva a betöltekezésnek a jeleit. És most szeretnénk egy kisebb videót bejátszani, amely összehasonlítja a mai karizmatikus kereszténységben lévő betöltekezést az okkult indiai kundalini jogával, amely Indiából ered, és teljesen okkult dolog, amely démonokkal van kapcsolatban, és nagyon is egybeeső és hasonló a megnyilvánulások. És videó megnézése előtt megkérném a hallgatókat és a nézőket, hogy jól figyeljék meg ezeket a jelenségeket, és hogyha a videón szereplő bármelyik személyben felismerik Isten fiát, Isten fiának a természetét, felismerik Istennek a természetét, Istennek a jelenlétét, a menny szentségét, azt kérem, hogy jelezze valamilyen módon, és bizonyára a tőlünk telhető módon meg is fogjuk jutalmazni. Tehát kérem, hogy úgy figyeljük ezt a videót, keresve Isten fiát, Isten természetét, hogy jelen van, vagy nincs, vagy látjuk-e az írások alapján, amelynek a békességét és a szentségét, amelybe állítólag ezen helyzetben, ezen esetekben bemenetelnek a jelenlévő hívők. Tehát nézzük meg a folytatásban ezt a rövid bejátszást. And grace is what Katagama is about. God's amazing grace. Kinyitod a szádat, és betölti az Úr. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Something. Wait till they come to Boston. Járjon át, és gyógyulj meg teljesen. Töltsd be határőrséget is! Töltsd be Jézus nevében! Töltsd be Szent Szellem! A megnézett videó alapján nem tudom, bárkinek is sikerült beazonosítani az ott lévő személyek között, ezen jelenségek között Isten természetét, Isten fiát,
amelynek a jelenlétét. Nem hiszem, hogy bárki is fel tudta fedezni ezen jelenségek mögött Isten munkálkodását, mert Isten a rendnek az Istene, Isten az értelemnek és az értelmes közlésnek az Istene. Isten valóban meg tudja fegyelmezni az embert különböző módokon, de mivel mi az ő teremtményei vagyunk, az ő hasonlatosságra lettünk teremtve, Isten nem akarja a mi emberi mi voltunkat meggyalázni, leállatisítani, lecsökkenteni. Az ő fegyelmezési módszerei nagyon különbözőek is, de az igéből tisztán kivehetőek. Inkább mást látunk ezen jelenségek mögött, az Isten és az ember ellenségének a munkáját, aki embergyűlölő volt a kezdettől fogva, aki embergyilkos volt, ő akarja lealázni, megalázni az embert, aki Isten képmására lett teremtve. És semmilyen szentségre utaló jelet nem találunk ezen jelenségek mögött, és tulajdonképpen a figyelmesebb szemlélő le tudja már leplezni ezen dolgokból, a jelenség következményéből, a jelenség miben létéből, hogy honnét erednek. Tehát leleplezhetőek ezek, és mint említettem, mi résztvevői voltunk ezeknek a dolgoknak, és semmilyen szent dolgot nem hozott a mi életünkben létre, ez semmilyen szent cselekmény, gondolat nem fordult elő utána mi életünkben. Tehát próbáltunk Istent követni, próbáltuk az ő akaratát követni, de tulajdonképpen emberek parancsolatai alapján, emberek elvárásai alapján adtuk át magunknak ennek a szellemnek. Tehát engedetlenség volt a mi részünkről, és tulajdonképpen egyfajta becsapás, egyfajta rejtett dolog, rejtett okkultizmus volt jelen a mi életünkben. És sajnos emberek ezreit, százezreit, millióit csapják be ilyen módon, és ezek a dolgok leleplezhetőek, épp úgy, mint az adventista egyházban leleplezhetőek Ellen White profétaságának az ismérvei, az ő műveiből lelepleződik ez. Az Ellen White képe alján található weblap oldalakon találhatunk olyan kijelentéseket, amelyek rámutatnak arra, hogy sok dologban tévedett Ellen White, és ezen oldalakat meglátogatva rengeteg példát találunk pontosan az ő műveiből, amelyek bizonyíthatóan tévedések, amelyek bizonyíthatóan ellenmondanak Isten beszédének, és ellentmondanak az egészséges tudománynak is. Ilyen dolgok például az, hogy Ellen White megjövendölte, hogy az ő idejében, az amerikai polgárháború idején Anglia be fog lépni a polgárháborúba, és le fogja győzni Amerikát. Tehát ez a dolog nem történt meg, Anglia nem is lépett be a polgárháborúba, és nem is győzte le Amerikát. Tehát itt is egy hamis jövendeléssel találunk magunkat szembe. A másik kijelentése, amely szintén dokumentálva van, hogy melyik könyvében jelentette ki az, hogy az emberi nem keveredett állati fajokkal és újabb emberi fajok jöttek létre, amely szintén ellentmond a Szentírásnak és ellentmond a mai egészséges természettudománynak is. És voltak olyan hétköznapi kijelentései, amelyek szinte nevetségesek a mi számunkra, de látjuk, hogy mennyire nincs alapja például annak a kijelentésének, hogy aki parókát hord, az meg fog bolondulni. Tehát ezek talán megmosolyogtató kijelentés, de mégis el kell gondolkodni azon, hogy valóban Ellen White Istennek a tévedhetetlen profétája, valóban olyan személye, akinek a személyét nem lehet megkérdőjelezni, akinek a tanításai hitelesek, a Szentírással egyenértékűek, és az ő profétasága egyenértékű, akár Ézsaiás profétával, vagy akár Jeremiás és más ószövetségi profétáknak a szolgálatával. Tehát egyértelmű, hogy ez is lelepleződik már saját írásaiból, saját kijelentéseiből, saját életmódjából, ha jobban utána nézünk, és épp úgy, mint a szellemnek a munkálkodása, amely a hídgyülekezetben van, lelepleződik saját munkájából, saját megnyilvánulásából, az írásoktól idegen megnyilvánulásától, Isten és Isten fiának a természetétől távol álló dolgoktól. És sajnos ezek az úgynevezett, úgy is nevezhetnénk, hogy átverések, becsapások nem
nem a hitetleneket érik el. Nem azok fognak ebbe a csapdába belesni, akiket nem is érdekel egyáltalán Isten, és nem is hisznek Isten létezésében, Isten megváltásában, hanem pontosan azok az emberek fognak ezen csapdákba beleesni, és ezeket a rögeszméket, ezeket a megfélemlítő köveket, sziklákat elfogadni, amelyek jelen vannak ebben az egyházban. Egy félő, istenkereső ember botlik bele ezekbe a csapdába, aki keresi Istent, és úgy gondolja, hogy bármilyen szinten is most Istennel került kapcsolatban, hogy Isten törvényét tartja meg, hogy Isten akaratából, Isten profétája szavát követi, vagy a másik gyülekezetben, hogy Isten van jelen az ő szent lelke által, és ő az, aki vezeti most az életében, ő az, aki beavatkozik az életében és szenté teszi. Tehát pontosan az a dolognak a fonákja, hogy ezekkel a dolgok nem az istentelen embereket büntetik, hanem azokat, akik keresik Istent és besétálnak ezekbe a csapdákba. És nem csak ezekre a gyülekezetekre jellemző, hanem az egész kereszténységre, hogy eltávolodtak a Krisztus követéstől. Valóban egy mai 20. századi modern keresztényekké lettek, amelyek megtartják a hívőket egy szinten, elkonzerválják őket egy szinten is, és tulajdonképpen, ha már ott van a kezükben az ige, ott van a Szentírás, és sokszor említik Jézus nevét is, de tulajdonképpen az igazi Krisztus követéstől, a Krisztus tanításától el vannak zárva, nem vannak arra tanácsolva, hogy Krisztus követők legyenek a fogalom valódi értelmében. Pedig a Krisztus követés az nem nehéz dolog, és ha valaki valóban igazi keresztényé akar válni, Krisztus követővé akar válni, akkor nagyon egyszerű dolgokat kell megtennie. Meg kell figyelni az írásokból, hogy mit cselekedett az Isten fia, mire tanított, hogyan viselkedett egyes helyzetekben, és azt kell mondanunk, hogy nem követel hibát, aki azt mondja, hogy én úgy akarok élni, mint hogy Jézus Krisztus élt, és én azt akarom szeretni, amit az Isten fia szeretett, azt akarom gyűlölni, amit az Isten fia gyűlölt, azt akarom becsülni, ahogy amit az Isten fia becsült, úgy akarok imádkozni, és ahhoz akarok imádkozni, akihez a Krisztus imádkozott, tehát teljes lényemben, gondolkozásomban és cselekedetemben Krisztust akarom követni. Tehát az elbonyolított kereszténységből való kijövetel, az elbonyolított, túlhangsúlyozott és rögeszmék tömkelekével teletömkölt kereszténységet elhagyva Krisztus követőnk kell lenni, és amely sokkal egyszerűbb dolog ennél, amit eddig tanítottak bennünket, tehát Krisztus követni valóban, valóságos módon. És mint említettem, mi ezeknek a dolgoknak részvevői voltunk, benne voltunk épp úgy az adventista egyházban, épp úgy a hídgyülekezetében, és nem kívülállóként egy magasságból próbáljuk ezt kritizálni rosszmájúan, hanem olyan emberekként, akik benne voltunk, és ráeszméltünk erre, hogy itten ezek nem tiszta dolgok, távol állnak Isten természetétől, távol állnak Isten fiának a cselekvésétől. És mindezek dolgok ugye igazságként lettek beállítva a mi életünkben is elfogadásra méltónak, de ugyanakkor tudjuk az írásból, hogy maga Isten fia mondta önmagáról, hogy ő az igazság, ő az út, ő az élet, tehát ha igazságot akarunk keresni és követni, akkor először is Isten fiát kell megtalálnunk, megkeresnünk, és amikor itt igazságról van szó, az eredeti görögben ez nem csupán egy pusztán igazságot jelent, hanem igaz életet is. És valóban Isten fia volt az, aki igazságosan élt, és teljes egészében, teljes tökéletességében igaz életet élt meg. És az Atya akarata is, ami számunkra, hogy az ő fiát kövessük, az ő fiát hallgassuk, mint hogy ki is jelentette többször az írásban a fiáról, hogy az ő szeretett fia, és őt kell hallgatnunk. Ezért kívánom, hogy a videó megnézése után gondolkodjunk el az ott történtekről, a két egyházban jelenlevő jelenségekről, elvárásokról, hogy mennyire
tükrözik Isten útját, mennyire tudnak bennünket Istenhez elvezetni, és teljesen függetlenül próbáljuk megtisztítani a mi elménket, hogy függetlenül Isten beszédére hallgatva csak, hogy meg tudjuk ítélni, meg tudjuk bírálni ezeket a dolgokat, mert nem csak az a dolgunk, hogy távol tartsuk magunkat a bűntől, a sötétség cselekedeteitől, hanem az írás alapján az is, hogy le is leplezzük őket. Kívánom, hogy ez a videó ne ellenérzéseket váltson ki belőletek, hanem józan gondolkodást, megítélést, az ige átgondolását és Isten fiának, a természetének az átgondolását. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Az Atya áldjon meg benneteket.